Régi tervünk volt már Julival, hogy meghívjunk a stúdióba egy jósnőt, és ez a tervünk most valóra vált. Köszöntelek a stúdióban. Sziasztok! Klári, mert kérted, hogy így nevezzünk. Hogyan lesz az emberből jósnő? Hát az, hogy másból hogy lesz jósnő, azt nem tudom megmondani. Én azt gondolom, hogy ez mindenkinek egy belső indítatás. Nekem ez valahol 8 éves koromban kezdődött. Akkor már ugye iskolás voltam, és nagyjából akkoriban még csak úgy kellett lasszóval fognom az embereket, hogy most kinek tudnék kártyát vetni, vagy kinek nem. Nem a kártyavetéssel indult. Békát csókoltam, csukott interjú voltam. Ez aranyos. Hát, ha esetleg kikotyogják nekem a nagy titkukat. Aztán úgy döntöttem, akkor megpróbálkozom a kártyával. Nem nagyon volt saját kártyám, úgyhogy vettem egy könyvet, és az alapján lerajzoltam magam kártyáit. Az első a Szívkirálynő, azt a mai napig megőrzöm. Az otthon van nagy féltésben. És te ezt tanultad is? Tehát utána jártál, miután megérezted magadban ezt a motivációt, hogy te majd esetleg jósolnál, vagy szeretnél jósolni, vagy érdekel a téma? Tehát a későbbiek során te tanultad is? Vagy saját magad tanítottad, úgymond? Hát részben magam tanítottam, részben pedig a kolléganőkkel az eszmecserék folyamán kialakult az, hogy ki mit, hogy lát, és hogyan tudnánk fejleszteni magunkat. Nagyon korán éreztette magadban ezt az elhivatottságot. Szerintem ez egy nagyon ritka dolog, hogy valaki 8 évesen tudja már azt, hogy milyen vonalon indul el az életben. Most szoktál jósolni embereknek? Igen, interneten keresztül, mondhatom kizárólag interneten keresztül jósolok. Miért? Ez egy nagyon mély szintet igényel ez a jóslás. Ha gondolod, akkor rásegítelek, hogy erre rájöjjél, hogy ez miért így van. Te milyen hasonlóságot látsz között a két kártya között? Összefüggést kell keresni? Milyen hasonlóságot látsz közte? Hát nem tudom. Lehet, hogy nem vagyok jó alany. Mindjárt közelebbről. Juli, segít? Hasonlóság. Hát talán itt... Most itt bármit mondhat az ember? Bármit. Kék az ég, valószínű, hogy a most mondtam valamit. szeretetről Igen. van szó, nem tudom. Hát És a biztos a virág és a szeretettel szeretet igen. összefüggése? Éreztétek azt, amit csináltatok most? Hogy elgondolkodtatok? Hogy abszolút a kártyára Igen, figyeltetek? értem. Hogy nem vettétek észre, hogy én a 3 lapot fölvettem az asztalról? Tehát ez nekünk egy nagyon mély tudati Értem. szint, és ez csak 2 kártya volt. Van 10-12 kártyás kivetésünk, amikor nekem bizony egy egész sorsról kell tudnom dönteni, és meg kell tudni világítani ennek az embernek a segítséget. De ez egy nagyon nagy felelősség, Bizony. hiszen mondasz, nem tudom, hogy rosszat is mondasz, vagy csak a jót mondod el, tehát hogy mennyire befolyásolod ezt az embert, mert nincs annak, esetleg összeomlik valami rossz jövő Befolyásolni mi nem befolyásolunk. Tehát igazándiból én azt szoktam mondani, hogy az én kis kártyám az olyan, mint egy lámpás. Amikor mész sötétben az úton, akkor ő mindig megvilágít előtted egy bizonyos útszakaszt, a végét nem fogod látni, csak ha odaértél. Ha elérsz egy kereszteződéshez, akkor kicsit bevilágítok ide is, kicsit bevilágítok oda is, de te magad fogod eldönteni, hogy melyiket választod, és utána azon az úton tudok neked tovább segíteni. És szoktál kapni visszajelzéseket, hogy amit mondtál, az mennyire vált valóra? Általában kérek igen visszajelzéseket, és ugye ez az internet, ez egy nagyon jó alkalom arra, hogy mindenki el tudja nekem mondani azt, hogy miben segítettem, miben látta ő meg ezzel a megoldást, és igen, nagyon sok visszajelzést kapunk. És mi a véleményed, hogy az embereknek milyen szüksége van arra, hogy egyfajta irányvonalat mutassatok ti, ugye, illetve te a jóslásoddal, tehát azért keresnek fel téged, hogy most konkrétan mondd meg, hogy mi fog történni, vagy inkább csak egy eligazítás, vagy egy iránymutatást kérnek tőled a további élethez, vagy esetleg eseményhez, vagy hasonlóhoz? Igazándiból, aki már eljut erre a szintre, hogy eljöjjön a mi honlapunkra, ő neki már konkrét kérdése van. Tehát ő van ingyenes portálunk, ahol 2 kolléganőm segít 3 kártyás kivetéssel, és jósol, azt ki lehet próbálni bárkinek ingyenesen.
de akinek mélyebb kérdése van, és aki ez alapján, az ingyenes vetés alapján rájön arra, hogy őt ez érdekli, őt ezt megfogta, akkor jön hozzánk. Mondd el ennek a honlapnak a pontos címét. A www.cigánykártya.hu, és itt éritek el minden négyünket. És milyen típusú emberek járnak hozzátok, kortól, nemtől vagy társadalmi helyzettől független ez a dolog, vagy pedig van egy bekategorizálható része itt? Ez teljesen független, igazándiból, hogy négyen vagyunk, mindenkinek megvan nagyjából a maga köre. Tehát van nekünk a Mirabellánk, aki jár rendezvényekre, ő kizárólag rendezvényeken van, tehát ő nem is jósol interneten keresztül. Van nekünk az Irénünk, ő Németországban él, neki ez egy nagy szerelem a kártyajóslás, és ő ezt csak hobbi szinten űzi, ő igazándiból szőnyegkereskedelemből él. És van nekünk a nagy Regina asszonyunk, aki pedig Barcelonában él, és hát neki olyan körei vannak, amit megválogat. A mi Dobozi Józsink ellenőrzi a bejövő e-maileket, és aki Reginát nem a megfelelő módon szólítja meg, annak az e-mailjét Reginának nem is továbbítjuk. Magad életében tudtad ezt már hasznosítani, ezt a fajta tudásodat? Tehát a saját utadat tudtad terelni? Igen, ez egy nagyon jó kérdés, mert nagyon sokan kérdezik, hogy egy jósnő vette magának. Mi igazándiból beszélgetünk a kártyával a magunk sorsáról. Az édesanyámnak voltak útválasztásai, amikor bizony a mostani élettársát, a Palit egy kártyavetésnek vetettük alá, hogy így mondjam, és egy akkora szívkirály volt, hogy bátran olyan lapjárás jött ki nála, és nagyon bevált, tehát édesanyám azóta is vele van, és nagyon boldog. Szépen élnek és boldogok, igen. Igen? Igen, hoztál magadal egy könyvet, azt akartam mondani. Még arra vagyok kíváncsi, hogy a férfiak vagy a nők vannak többségben, akik megkeresnek titeket? Inkább nők, de rengeteg férfi is fordul hozzánk. De itt is a nők dominálnak. Igen, biztos voltam benne, de azért... Igen, és akkor beszéljünk a könyvről, amit hoztál magaddal. Igen, hoztam egy könyvet. Ő egy pszichológus házaspár, aki ezt a könyvet írta. Nagyon nagy szakmai tapasztalattal rendelkeznek, és nekem volt egy olyan esetem, aminél úgy gondoltam, hogy az ő segítségük kell ahhoz, hogy én megmerjem válaszolni a kérdéseket, mert itt ugye sorsokról van szó, és ez egy nagy teher, hogy és az ember... elmeséled nekünk ezt az esetet? Esetleg nagy vonalakban? Nagy vonalakban annyit mesélnék el, hogy volt egy hölgy, aki nagyon beteg volt, és nekem nagyon közel állt a szívemhez a sok kivetés során, és nehéz volt neki megmondani, hogy mennyi ideje van hátra, és ezt hogy fogja ő fogadni. És ők segítettek rávilágítani arra, hogy mennyire értékessé tudjuk tenni az utolsó idejüket azzal, ha segítünk. Ők a mai napig sokat segítenek nekem, és rengeteg más embernek. Tehát ez egy nagyon hasznos könyv. Igen, és tőlük kaptam azt a megtisztelő nevet, amit az Ivives címemen is láthattok, a femme fatale-t. Nagyon szépen köszönjük a beszélgetést. Mi nagyon élveztük, köszönjük szépen. Köszönöm.